kedved, üsd a tenyered, csicsat! Ha jó a kedved, üsd a tenyered, csicsat! Ha köztünk vagyis jó a kedved, másoknak is mutasd ezt meg, jó a kedved, üsd a térdedet! Szép szemű, mi s pattanunk a fehér lóra fel, s az álkom ezzel el. Hó, majd egy nap erre téved, bedobtam a csábos énem, áfonya ízű csókot lehelt rá. A külsőn visszanyertem, több legyet le nem nyeltem, hát így szólt az én mesém. Tulajdonképpen elfogult vagyok. Szerintem a legszebb a hatodik kerület, és a legszebb tere is. Nagyon kedvelem ezeket a programokat, amik tavasztól még úgyis késő őszig tartanak. Kicsiknek, nagyoknak, felnőtteknek, időseknek, minden korosztálynak. Egy olyan gyönyörű színfoltja, hogy nem is tudok más mondani. Nem kell ide a Broadway és más különböző extra helyek. A hatodik kerület mindent visz, úgyhogy... Ez a véleményem, és nagyon szeretek itt lenni. Ismételten hangsúlyozom, a múltkori hatos csatornai szereplésembe is egyszer megjegyeztem, hogy nagyon szeretem a hatodik kerületet, de főleg a Hunyadi teret, nem fogok elköltözni innen. Ami jó, se tapcsoljuk, ez az a világon bátran, születés napján kívánok, és most még egyszer, még hangosabban, ami jó van a világon, születésnapján kívánom. Hogyha elmégy a csárdába, csodát látsz ott lelkem, szokszot járnak, bosszot járnak, szűk szokja nem lebben. De csengerben más a bódé, karcos bor, na meg a pelzsőgő. Nagyon boldogok vagyunk, hogy itt lehettem a Bihari cigányzenekarral, Mátyás Tibor prímás vezetésével, és fantasztikus volt itt. A közönség velünk énekelt, jó volt látni, ahogy az ajkak megnyíltak. Én nekem a hatodik kerület nagyon sokat mond, hiszen a Fővárosi Operettszínházban 18 évet töltöttem el, mint primadonna, és szinte hazajárok, és imádok itt lenni, és jó volt látni az arcokat, arcokkal újra találkozni. A zenekarral a találkozásunk, ezt Tiborra hagyom, hogy mikor... Igen, jó napot kívánok! Hát lábatlanon egy ilyen településen történt, ahol először talán találkoztunk, egy ilyen jó 8-9 éve lehetett igen. Talán. És hát azóta töretlen egy, igen, igen, úgyhogy folyamatosan együtt járjuk az országot, illetve hát akár határon túl is. Szóval. Itt lehet, hogy néha látok. Hát a Bihari cigányzenekar az 14 éve alakult, és egy debreceni, onnan elszármazott zenészekből tevődik össze, és tulajdonképpen próbáljuk megápolni a cigányzenét a kornak megfelelő ápolásban, tehát tulajdonképpen modernizáljuk egy picit a dolgokat, de megmaradunk a tradícióknál mindenképpen. És nagy dolog az nekünk, hogy 2013 óta Hungarikum a magyar nóta. Igen, ez és nagy az operett, nagy boldogság, és próbálunk ezt, hogy mondjam, méltóképpen képviselni, és eleget tenni annak, hogy ez mindig méltóság teljes lehessen az előadás igen. Prezentációjában. Akkor szívem a mindörökre megbocsájt majd néked. Én nagyon szeretek énekelni, és ezzel az embereket szórakoztatni, és hát végig énekeltem vele, igen, mert ezeket hál' Istennek tudom, sőt, nagyon sokat, és azon túl meg itt a Terézváros napja, hát én is 1971 óta élek Terézvárosban, tehát nem soká 50 éves lakos leszek, csak egy kicsit idősebben ugyebár, és hát nagyon köszönjük a polgármester asszonyéknak, hogy ilyen szépen megszervezték ezt a Terézvárosi napot,
és hát én április 6-án születtem, nem június 6-án, ez az egy szomorúságom, hogy ajándékot nem kapok, de most itt a dobókockával tudtam dobni 6-ost, és nagyon boldog vagyok. Hogy érzitek magatokat? Hát köszönjük szépen, eddig nagyon jól, és reméljük, hogy továbbra is az idő is kegyes lesz hozzánk, és végig szeretnénk itt maradni, meghallgatni a műsorokat. Nagyon-nagyon klassz volt a Szóka Júlia. Úgy gondoltam, és ahogy vártam, tényleg olyan volt, amit vártam. Nagyon-nagyon jó. Olyan hangulatot csinált, hogy csoda. Miért szerettek Terézvárost? Hát először is az, hogy olyan körülményeket teremtettek az utóbbi években, hogy érdemes ide kijárni a térre is. Hát tényleg nagyon jó érezzük magunkat. A miénk, Terézváros, a miénk. Calling you, send me. Darling, you send me. I know you send me. Darling, you send me. I know you send me. Darling. Második Terézvárosiak napja. Idén a Terézvárosi Gondozószolgálat is részt vett ezen az eseményen. Hogy történt a meghívás? Hát nagy örömmel vettünk részt ezen az alkalmon. Első alkalommal jött a Terézvárosi Gondozószolgálat Idősek Klubja erre a rendezvényre. Az 5-ös 10 szervezésében került megrendezésre ez a műsor, és tőlük adtunk a meghívást, aminek nagy örömmel tettünk eleget. Mit hoztatok, mit készítetek, mi a szatyroknak a sorsa? A szatyrokat mi magunknak készítettük, és ebbe fogunk majd vásárolni itt a Hunyadi téren. Nagyon örülök, hogy itt lakhatok a Terézvárosban. Én már nagyon régóta itt lakom, és mindig ide járok a Hunyadi térre, és az idősek klubjába is. Már elég régóta járok, és nagyon örülök, hogy ide meghívtak. Miért szeretett Terézváros? Terézváros igazán egy közösségi város. Élhető és közös. Nagyon sok közös programok vannak itt a Terézvárosban. Úgyhogy hogy érdemes tényleg odafigyelni azokra a programokra, amik bekerülnek az újságba és a televízióba. Nagyon örülünk, hogy itt lehetünk ezen a rendezvényen, és igyekszünk részt venni minél több külső programon, amit Terézváros megajánl az itt élő lakosok számára. Úgyhogy igyekszünk felfedezni minél több külső programot, és klubtagainkkal együtt kilátogatni rájuk. Én szerethetlek úgy, ahogy a majom, a banán, bár nem lettem majom, barát még lehetek, a legjobb lenne most azonnal fogni egy kezet. Ezer szállal kötötsz Terézvároshoz, ugyan elhagytál minket, de most azért újra eljöttél a Hunyadi térre. Hogy is van ez? A Szondi utca és Riplonai utca sarkán nőttem fel, pontosabban ott egy 30 emelet 2 szám alatti lakásban. A Városliget közelsége nagyon nagy könnyűség volt, úgyhogy a fél gyerekkoromat a Városligetbe töltöttem, kutyáztunk, kacsát etettünk, Széchenyi fürdő, úgyhogy én nagyon szeretem. Általános iskolába pedig a Bajza utcai énekzene tagozatúba jártam. Gondolhatnák, hogy akkor biztos innen a zene, de akkor pont ilyen átmeneti időszak volt, és nekünk nem is volt énektanárunk, hanem 7. osztályban bejött Elmer György, Gyuri bácsi, napközis tanár, egy gitárral, hogy akkor ő mostantól lesz énektanár, és hogy hagyjuk ezt az egész kantátát, mert minden gyöngyhajú lány. És én abban az egész hangulatban annyira beleszerettem, ez volt 7-be, nem tudom, 93-95, hogy kértem egy gitárt a Jézuskától, és meg is hozta, úgyhogy ez indított el a pályán a Bajza utcai általános iskola is. A Hau együttessel egyre több helyre lépünk el, dolgozunk a 4. nagy lemezünkön, amin rajta lesznek a kötelező dalok, és még végre lesz egy születésnapos dalunk is, végre lesz egy igazi akciós, télapós akciós dalunk is, ezek hamarosan megjelennek olyan augusztusban, és egyre több fele megyünk és terjesszük ezt az igét. Viccesen azt szoktuk mondani, hogy a gyerekek sokkal fogékonyabbak ezekre a környezetvédős, környezettudatos dolgokra, és hát tudom, hogy nagy az ellenszél, meg hogy ez inkább egy misszió, de a gyerekeknek még egy kicsit tudunk talán így segíteni, információt átadni, hogy tényleg a szatyroktól kezdve utazással,
táplálkozással hogyan lehet egy picit szűrődjön át. Szóval, hogy általános műveltség része kell, hogy legyen a környezetvédelem és ez a fajta gondoskodás. A gonosz buta felnőtteken már nem lehet változtatni, még nekem se, de a gyerekeken talán még lehet, ott még van esély. Darling, you send me. Darling, you send me. Darling, you send me. Darling, a hatodik kerületi munkaközösséggel sokat gondolkoztunk rajta, hogy hogyan tudunk csatlakozni ehhez a Terézvárosiak napjához, és úgy gondoltuk, hogy megpróbálunk egy olyan eseménnyel, amivel nem csak a sportot, hanem a művészetet is ide varázsoljuk a Terézvárosiak napjára, illetve szeretnénk megmutatni minél több embernek, hogy milyen kincs ez itt Budapesten a hatodik kerület, milyen gyönyörű helyei vannak, milyen gyönyörű épületei és milyen nagyszerű múltja van. Mindezt futva fogjuk megtenni, három fő állomáson fogunk megállni, az egyik állomásunk a Hopp Múzeum lesz, a másik az Ázsiai Múzeum, a másik állomásunk a Városligetben, a Városliget elején, és aztán a Lövölde tér különlegességeit fogják színészek nekünk előadni. Ezt a mai eseményt a Sportpont kezdeményezésére a Margit-szigeti Atlétikai Klubbal tudjuk megvalósítani, akik hasonló sok rendezvényt terveznek ebben az évben is, itt Budapest belvárosában. Valahol az álmaidban jártam már, tűzé változott az ágyam. Állj mellé, mondja, ne kérdezz csak némán ölelját. Bújj hozzám, arkam, felejtsd el az élet viharát. Terézváros, mit jelent számodra ez a városrész? Hát ezt most őszintén mondom, itt születtem, ez a hazám. De komolyan, Terézvárosban születtem, a Kmetty utcában, pontosan nem ott, hanem egy kórházban, de ott volt az első élményem Terézvárossal kapcsolatban, ugye két hónaposan, és hát azóta majd, hogy nem mindig itt éltem. Mondjuk volt egy kis szünet benne, egy olyan 3-4 év, de a szívem visszahúzódott. Úgyhogy itt vagyok megint, és a legnagyobb örömömre, hogy itt ezen a klassz kis helyen, ami nagyon szépen meg van csinálva, kellemes emberek között, egy jó kis koncertet csinálni. Mit hoztál ma nekünk? Hoztam sok pénzt, ajándékot mindenkinek, úgyhogy aki a végéig marad, az majd kap valamit. Ez titok még. A viccet félretére például elhoztam a legújabb dalomat, amit még nem sokan hallottak, van egy szép videóklipje is, amíg él a remény, és hát természetesen a saját számaimat és egy-két ilyen csemegét hoztam, és hát egy órában mi belefért. Tudtuk volna játszani másfél vagy két órát, de hát ennyi időnk van. A születésnaposokat köszöntsük, akiknek ma 6.-6. van a születésnapja. Képzeljük el, hogy van köztünk egy úr, én már látom is, aki éppen a kerek 90. évét tölti be, és őt is meg fogjuk a mai napon természetesen nagyon sok szeretettel köszönteni. Úgyhogy én meg is kérem Werner Endre urat az Oktogon térről, hogy kérem fáradjon ki, és fogadjuk őt nagyon nagy szeretettel, nagyon nagy tapssal. Ő abszolút a mai nap nyertese és a díszvendége. 90. kerek évforduló alkalmából engedje meg, hogy nagyon boldog születésnapot kívánja. 90. születésnapját ünnepelték itt a Hunyadi téren, a Terézvárosiak napja alkalmából. Mióta tetszik Terézvárosban élni? Hát lassan majd nem 70 éve. Én tulajdonképpen 21 néhány éves voltam, amikor ide költöztem, ide nősültem be helyesebben, és azóta itt élek, és élem meg azt a sok szépet, jót és rosszat, meg csonyát, ami az életben mindig előfordul. Mi a titka a 90 évnek? Azt szokták ilyenkor mondani, hogy el kell élni addig, de én szerintem a nyugodt kedély az, hogy az ember legyen lehetőleg mindig nyugodt, és próbálja meg még a rosszban is egy kicsit jót találni. Mit tetszett ahhoz szólni, hogy itt lesz a Hunyadi téren a nyilvános születésnap ünneplése? Nagyon érdekes volt, és örültem neki, hát hogy ne örülnék, hát
eddig egyetlen egyszerű dolog volt, hogy amikor megkérdezték, hogy mikor születtem, és mondtam a 6-6-ot, akkor mindenki nézte. Most végre valahogy hasznát is vettem akkor, hogy akkor születtem. Egy szép emlék az elmúlt 90 évből. Szép emlék. Itt esküdtünk meg a feleségemmel, a itteni házasságkötőteremben, és ez örök emlék marad. Itt vagyunk a célban a Hunyadi téren, az első 6 kilométeres futás itt Terézvárosban, ahová 1000 szállal kötött. Igen, köszönöm szépen a lehetőséget, hogy erről beszéltek. Én magam is itt érettségiztem a Költséggimnáziumban, kislányom is itt érettségizett a Költséggimnáziumban, és ő itt tanít a Költséggimnáziumban, hogy testvérő tanár. Egyébként pedig tanár kollégáival együtt lelkes atléták, professzionális atléták, sokszoros magyar bajnokok, Vajda Zsuzsával és a többiekkel, úgyhogy hihetetlen izgalmas sport folyik a Költséggimnáziumban. Végig futottátok hősiesen ezt a 6 kilométert, milyen élmények értek az állomásokon benneteket? Fantasztikus volt az ötlet. Hát ugye az ötlet az volt, hogy 6 kilométer fő volt bontva különböző részekre, megálltunk nevezetes helyeknél, ahol értő eligazítást kaptunk arról a történelmi helyről, és a különböző ilyen kultikus helyekről, mint a Lövöldetér, megismertük ennek a környéknek, területnek, kerületnek a történelmét. Ez fantasztikus volt. Egyébként kellett is az a 2 perc, mert össze tudtuk magunkat szedni, és akkor ugye a következő 2 kilométer az úgy mindenkit örömmel és mosolyogva tudta teljesíteni, úgyhogy az ötlet az fantasztikus. Azt gondolom, hogy még hosszú-hosszú évek és évtizedek múlva is meg lesz ez a fajta kezdeményezés, ez a fajta futóverseny. Egyébként nincs hozzá hasonló, tehát minden gratulációt megérdemelnek az ötletgazdák. Itt a nap végén kicsit elfogódott vagyok, mert egy fantasztikus napon vagyunk túl. Gyönyörű időben kezdtük el, ami az elmúlt időszakhoz képest egy ajándék volt. Ugye 6.-6. a Terézvárosiak napja. Amikor először meghallottam ezt, akkor nagyon tetszett az ötlet, aztán kíváncsi voltam, hogy mi lesz belőle. Hát második alkalommal voltam most a háziasszonya, és azt gondolom, hogy mára egy kiforrott eseményé vált, és a Terézvárosiak magukévá tették. Én egész nap kint voltam, gyakorlatilag megszakítás nélkül, rengeteg emberrel beszélgettem, és mindenkinek az arcán a mosoly és az örömet láttam, úgyhogy köszönöm, hogy van egy ilyen napunk itt Terézvárosban. Emlékszem még a régi Hunyadi térre, és az újra, amikor megépült, és akkor elmondta a polgármester asszony, hogy a közösségi térré szeretné változtatni a Hunyadi teret. Ez azt gondolom, hogy most itt bebizonyosodott, újra és újra bebizonyosodik évről évre. Második Terézvárosiak napját ünnepeltük, óriási sikerrel, de még előttünk van ugye a záró koncert. Ez így van, én is meglepődtem, hogy ma is milyen sokan ellátogattak a térre, de hát azt gondolom, hogy ez a tavalyi rendezvénynek már a sikere után szinte természetes, valóban sikerült egy közösségi teret építeni, eredetileg sem, csak a köveket szerettük volna kicserélni és egyszerűen parkosítani. Na, ehhez kapcsolódik a rengeteg sok program, amelyeket szombat délelőttönként, illetve nyáron, szombaton esténként rendezünk meg. Ezeken a programokon is sok látogató van, de mégis ez a mai nap ez különleges, hiszen 6.-6. van a 6. kerületben, és ez alkalomból játszhat, dobhat, futhat, tehát a szójáték is kedvez ennek a megünneplésére, illetve a születésnaposokat is volt szerencsém felköszönteni. 2 évestől a 90 évesig jöttek össze, természetesen meg is ajándékoztuk őket, illetve hát az este folyamán, még az esti koncert előtt nyerteseket is sorsoltunk, nevezetesen 6 fő az, akit meg tudtunk ajándékozni. Mi még sosem voltunk a 6. kerületben koncertezni. Budapesten már számos koncertünk volt, Terézvárosban még nem, ugye Amerikában ez Terike City, de ezt is csak hallottam. Szóval a 6. kerületben még nem volt koncertünk, viszont a mai nap azért is érdekes, mert nekem ma van a házassági évfordulóm, ugye 6. hó 6-a van, és a 6. kerületben vagyunk, úgyhogy ennél jobb nem is lehet egyébként.
A lényeg az, hogy jó időnk van, egyelőre az égiek kegyesek hozzánk, és elképesztő, hogy ilyen rózsabokrok között mi még nem zenéltünk, ugye fantasztikus. Ahogy már ezt megszokhattuk számos esemény, Terézárosi eseménynek, a záró riportját vezérigazgató asszony mondja el, mégis mi jár a fejedben ilyenkor? Hát még van egy műsorszám, és még sok pakolnivaló is van utána, úgyhogy a siker az akkor könyvelhető el, amikor már az utolsó munkatársam is haza tudott menni, az kb. Éjfél tájékában lesz, úgyhogy, úgyhogy majd a holnap fogjuk értékelni a dolgot, de igazából közben is nyilván az embernek jár az agya, és látja, hogyha örömet tudott szerezni egy-egy műsorszám, vagy program, tehát a játékok, vagy a kézműves foglalkozások valamelyike, akkor az már szívet melengető nekem Terézvárosinak is, nem csak vezérigazgatóként, úgyhogy szerintem most per pillanat úgy látom, hogy sikeres a rendezvény, de mondom, még van egy fontos esemény, egy koncert, amire azért várunk sok embert, és reméljük, hogy el is jön. Next.